felhívta, ugye felhívott minket, hogy Attila, hogy akkor nyomjuk a Tomit, és akkor mondom, Ráckevér menjen ki, közben Ráckevér az Ági kiküldte már akkor a Tóth Bercit, és akkor mondták, hogy nem kell menni a Tóth Bercinek. De a Tomi mondta, hogy jöjjön nyugodtan, majd őt leüti. Nem kellett leütni, a Tóth Berci nem szólalt meg, majd utána elmentek sörözni, és a harangozó felajánlotta a Tóbinak, megüzente a Tóth Bercivel, hogyha frakcióvezető lesz, akkor ő is meg a testvére is rászavaz. Na, a Tóth Berci megmondta a Tóbinak, hogy mondta, hogy menjen akkor anyjában nem lesz frakcióvezető, de egy kisebbik baj. A nagyobbik, hogy a Tóbi rögtön visszajutott az Attilának, hogy elárulta az emberet. Ezek után az ostoba elment a Pukhoz. A Puk elmondta neki, hogy aranyos rendes gyerek, hogy apádnak meg, ezt a Puk nekem 5-ször elmondta. Most is elmondta, hogy nála voltam a héten. Az apádnak megígérte, hogy mind a kettőtöket támogatom, a támogatás egyik tartott, most már saját életeteket éri. Aranyos gyerek, hogy de soha nem leszel az MSZP elnöke. És innentől kezdve a Tomi után bement az Attila, az kétszer is 1 órát elnézést kérni, és azt mondta neki az Attila, hogy hosszú idő lesz, amíg ez a bizalom újra helyreáll. Tehát ő nem lesz. Ő most arra vár, hogy mikor ígérnek neki valamit azért, hogy visszalépjen. Ha nem lép vissza, akkor agyonverik. Tehát nem tud más alternatíva lenni. Most ha Gyula nem hozza le ezt az interjút nagyon gyorsan,